Sziasztok! Meghoztam nektek a várva várt sablonozást. Az elejétől kezdve az egész folyamatot fölvettem. Úgyhogy akit csak a sablonozás érdekel, az nyugodtan tekerjen oda. Eltávolítottam az előző anyagot, átreszeltem a felületet, és jöhetett is a manikűr. Mivel ez a fej tökéletesen leszedi a nem kívánt bőröket, ezért magamnak nem is szoktam vágni. Egy alapos portalanítás után jöhetett a nail prep primer és a savmentes primer, majd a base gel. Először a sablont szoktam kicsit betörni, hogy szebb legyen az íve, majd lemérem mindkét oldalt, hogy mekkora az a rész, ami kilóg. Körülbelül az egyesig ért, úgyhogy addig fogom bevágni. Ezután ollóval megjelölöm, majd jöhet is a vágás. Azt azért megjegyezném, hogy az én technikám csak egy a sok közül. A sablont rengetegféleképpen fel lehet helyezni. Miután fölhelyeztem, a két csücskét bevágom. Ez azért kell, mert így a sablon sokkal könnyebben és sokkal szebben be tud csúszni a köröm alá. Óvatosan kihajtom a széleit, majd beigazítom a tökéletes helyére. És itt is van a végeredmény. Ezután jöhet az építés. Egy kisebb gombóccal először csak az alsó részét építem meg, amit nem viszek föl, csak a köröm feléig. Miután ez megkötött a lámpába, betöltöm a felső részét is. És most fogjuk látni, hogy hogyan is dolgoztunk. Én építésnél mindig több anyagot használok, hogyha esetleg nem lenne tökéletes a formája, akkor alulról is ki tudjam csiszolni. Ezután jöhet is a reszelés. Nagyon fontos, hogy mindig minden oldalról belenézzetek, hogy biztos nem-e hepehupás valahol. Én először mindig a széleit szoktam megreszelni, majd minimálisan a tetejét, és a sáncoknál egy csiszolófejjel elvékonyítom. Miután ezzel meg vagyok, utána jöhet a teljes felület formára igazítása. Nagyon figyelek, hogy sehol ne reszeljem túl, és sehol ne legyen túl vastag sem. Miután ezzel meg vagyok, átfinomítom a felületet, és jöhet egy alapos portalanítás. Mivel most franciát fogok készíteni, ezért a tetejére húztam egy vékony base réteget. Én 3 lépésben készítem a franciát. Először a francia 3 oldalára felviszek egy-egy vékony csíkot. Ezután elkészítem a két szélét, majd harmadik lépésben az egészet összehúzom. Én mindig több oldalról bele szoktam nézni, hogy biztosan tökéletes-e a mosolyvonal, mert sokszor előfordul, hogy az egyik vastagabb, a másik pedig vékonyabb, és szemből nem is látszik. Ezután jöhet a fényzselé, majd a fehér részeket reszelővel megigazítom, hogy sehol ne legyen sorjás. És kész is van. Hogyha hasznos volt számodra a videó, akkor dobj egy kommentet.